Hello! Niko vagyok a BetTermile-tól, és ma elmagyarázom nektek, hogyan lehet időkereteket létrehozni a BetTermile alkalmazásban. Az időkeretek egy lehetőség arra, hogy egy bizonyos időpontban megérkezzen egy adott csomaghoz. Ezek itt láthatóak. Amikor a címet szerkeszted, mindig lehetőséged van időkeretet is módosítani vagy hozzáadni. Kattintson a plusz ikonra, és húzza a gombokat a megfelelő időpontra. Ha bejelölöd a "csak mára vonatkozik" opciót, akkor a cím időkerete csak erre az adott napra lesz elmentve, és másnap törlődik. Kattintson a "törlés" vagy a "mentés" gombra, attól függően, hogy törölni vagy menteni szeretné az időkeretet. Egyes időkeretek előre meghatározottak, és nem törölhetők. Módosíthatja az útpont időkeretét, azonban figyelmeztetést kap, ha a módosított időkeret eltér a feladat előre meghatározott időkeretétől. És ne feledje, hogy időről időre ellenőrizze az időkereteket. Ha olyan időkeretet lát, amely nem felel meg az ön igényeinek, például mindig sokkal korábban vagy később szállít, mint a megadott időpont, nyugodtan törölje az időkeretet. Ellenkező esetben ez hatással lesz a sorrendjére. Ha problémával találkozik, bátran írjon nekünk üzenetet, és mi a lehető leghamarabb segítünk. Kérdése van? Nézze meg a többi videónkat, vagy keressen meg minket! BetTermile. Az utolsó mérföldes kiszállítás megerősítése.